Én azt gondolom, hogy először is mindehhez két ember kell. Másodszor azt gondolom, hogy pont annyit szabad egy nőnek, mint egy férfinak. Harmadszor azt gondolom, hogy olyan, hogy soha olyan nincsen. Negyedszer azt gondolom, hogy az ember alapjáraton nem a monogámiára lett kitalálva. Ötödszörre meg azt mondom, hogy a törekvés arra, hogy monogámiába éljem le az életemet, igenis bennem van, de... És akkor itt jön a nagy de, hogy amikor velem csaltak, vagy amikor mondjuk én csaltam, vagy amikor én lettem megcsalva, nyilván mindig a másikra haragszunk, pedig pont annyira vagyunk vétkesek a dologban, mint a másik fél. Egyrészt, másrésztről, meg én abban mindig hiszek, hogy miután én nem ugyanaz az ember vagyok ma, mint amit tegnap voltam, pláne nem ugyanaz, aki 5 évvel, meg 10 évvel ezelőtt voltam, és az ember az olyan, hogy keresi a tökéletest magának. Tehát azért, mert hogy már valaki van mellettem, vagy valakinek volt már valaki mellette, és él, mert addig egészen jó, és nagyobb hibák nincsenek a kapcsolatban, de megérkezik a nagy ő, akkor arról vétek lemondani. Nem tudom, értitek, hogy mit akarok mondani. Persze. Tehát azért, mert kapcsolatban van az a valaki, az nem kizáró oka annak, hogy de hiszen én lennék neki a nagy ő.